Lehet-e egy szakácsnőből varázslónő? Ez az a kérdés, ami Kira következő novíciatársát, Genuana Samaszt a leginkább aggasztja. Ismerkedjünk meg vele! Genuana lelkesen készülődik a befogadás éjszakájának nevezett ünnepségre. Nekem pedig Balthamos azt mondta, a segédek között van néhány igazán tehetséges bár, akik szintén ott lesznek majd az ünnepségen, hogy énekeljenek és zenéjenek nekünk, sóhajtott fel Genuana. Hiába, a zenénél nincs szebb művészet a világon. Ezzel szemben a fegyveres harcművészet képzés gondolata félelemmel tölti el Genuanát. Kirának nem kellett sokáig keresgélnie, amíg megtalálta novíciatársát. Az egykori szakácsnő mögötte állt, idegesen tördelve kezét. Édes Istenem, sóhajtotta. Én még soha életemben nem fogtam fegyvert a kezembe. Tényleg szükség van erre? Az elméleti tanulás megkezdését pedig egyenesen megugorhatatlan feladatnak érzi. Én még olvasni sem tudok, csóválta a fejét Genuana. Hogyan foglalkozhatnék egy ilyen bonyolult tudománnyal? Az évek során azonban Genuana is lassanként elkezdi felfedezni azokat a dolgokat, amikhez tehetsége van, a főzésen kívül persze. Mi az a szívmágia? Érdeklődött Hector. Nem tudom, csóválta a fejét Kira, de Fiona magisztra a múlt héten említette nekem, hogy újra elkezdi tanítani azoknak, akik kíváncsiak rá. Mit szóltok? Én szívesen elmegyek, felelte Genuana. Valószínűleg hasonló dolgokat fogunk tanulni, mint a meditáció kultuszukon. Jót fog tenni nekünk most a vizsgák mellé. Genuana szolgasorból érkezik a Kianit szövetségbe. Viszont a császár, akinek a palotában dolgozott, nagyon nagy becsben tartotta őt. Ennek köszönhetően boldog, kiegyensúlyozott élete volt korábban. Emiatt pedig a varázsképessége is sokáig csak mélyen szunnyadt benne. Eleinte egy kissé ügyetlennek és az új feladatára alkalmatlannak érzi magát. Idővel azonban elkezd ráébredni, hogy bár nem lesz belőle a legnagyobb harcos, az ő gyengéd és finom lénye is nagyon fontos szolgálatot tehet a Kianit szövetségnek. Te vállaltál már olyan feladatot, ami első pillantásra túllőtt rajtad, mégis sikerült teljesítened? Milyen érzés volt? Írd meg nekem!